A szezonnak újoncként nekivágó kisvárdai csapat egy döntetlennel kezdte a bajnokságot, a folytatásban aztán mind a négy meccsét megnyerte a Rácz Sándor által irányított együttes. A KKC így a tabella második helyén áll, úgy, hogy a vesztett pontokat tekintve legjobb a mezőnyben. A szakmai igazgató szerint a jó eredmények ellenére még mindig az út elején járnak. Nálam mindig egy 3 éves ciklus az, amire bontható egy csapatnak ciklikussága. Az első évben alapozunk minden szinten, egységesítjük a kondicionális állapotokat, technikai tárházat, a taktikai repertoárt feltárjuk, annak egy bizonyos részét ugye elkezdjük tanulni. Hát jelenleg itt vagyunk, és ez a tevékenység, ez az első ciklus nagyon nehéz, csikorgó, nyikorgó, sok játékos más kultúrából, más felfogású kézilabdából érkezett. Ez nem megy könnyen egyik napról a másikra, sok türelem kell részemről is, gondolom megértés a részükről. Itt tartunk most. Szerintem ennek a tanulási folyamatnak az egyik képződménye az, hogy vannak hullámvölgyeink, néha egészen jó teljesítmény, és jelenleg most ebben az állapotban vagyunk. A kisvárdai KC szombaton a tabellán két helyen mögötte lévő és mindössze egy ponttal kevesebbe szerző Hajdúnánást fogadja. A Hajdúnánás az évek óta beágyazta magát az NB1B-be, egy nagyon stabil, eddig azt mondom középcsapatnak tűnt, most merészebb terveik vannak, és ez meg is van a játékos állományuk. Nekik is van gondjuk sérülés, ugyanúgy, mint nekünk, de úgy gondolom, hogy a két tornán, amikor találkoztunk, mindkét tornán döntőt játszottunk velük, mi kaptunk ki 2-2 góllal, ez egy bajnoki meccset fog jelenteni. Két nagyon meghatározó játékosuk van, aki az összes góljaiknak több mint 60%-át termelte eddig. Itt azt mondtam, hogy a játékvezető felfogása és egy-egy elleni harcban a gladiátori harcokig fog fajulni, hogy mit lehet elkövetni védőként, támadóként, ez is döntő lehet, de aztán úgy gondolom, hogy a csapatszintű tevékenység fogja a végső eredményre a pontot tenni. A kisvárdai KC Hajdúnánás mérkőzés szombaton 16 órakor kezdődik a Várdai Sportcsarnokban. A férfiaknál egymással játszik a két megyebeli csapat, a nyíregyházi KC szombaton 19 órai kezdettel fogadja a Nyírbátort a Bemiskola csarnokában.